Karácsony Gergely arról ír, hogy szerinte a kormány nem őszinte, csak a propagandát használva szól a lakossághoz. A táblázat pedig véleménye szerint szakmailag elfogadhatatlan, hát, ez egyes, leülhet kezdte posztját, majd arról ír, hogy mielőtt politizálni kezdett hosszú évekig többek között éppen azt tanította az egyetemen, miért számít manipulációnak, miért hamis, szakmailag miért elfogadhatatlan olyan táblázat összeállítása, amit a kormány közzétett az egyes vakcinákkal való beoltottság, valamint a megbetegedések és halálozások összefüggéséről, hozzátette, hogy a táblázat szerinte manipulatív, mert a kormány így akarja elérni, hogy az emberek bizalmatlanok legyenek a nyugati vakcinákkal szemben. Karácsony úgy véli, az egész hideg politikai számítás, mert Orbánék csak meg akarnak felelni a keleti kebelbarátokatnak, halljuk hát meg, amikor a mindig szerény és a politikától önmagát szelíden távol tartó Karikó Katalin professzor is felemeli a hangját a tudomány megcsúfolása ellen. Higgyünk a tudósnak, a tények emberének, és ne azoknak, akik már talán maguk sem tudják, mikor mondtak utoljára igazat. A valóság újbóli kormányzati meghajlítása egy újabb érv mellett, hogy a járvány alatt leginkább önmagunkra és egymás józanságára számíthatunk, fogalmazott, hozzátéve, hogy mindenki vigyázzon magára és ne higgyen a hamis propagandának.